Ugyan sokáig én is provokációnak gondoltam, de amikor elismerték a Luhanszki és Donyeczki köztársaságok függetlenségét az oroszok, akkor számomra szinte egyértelművé vált, hogy invázió következik. Én Ják Krisztina vagyok, 22 éves, Magyarországon születtem, viszont édesanyám ukrán származású, és ennek révén én is rengeteg időt töltöttem kint a családommal, ugyanolyan otthonomnak tekintem Ukrajnát, mint Magyarországot. Kopriva Zoltán vagyok, kárpátaljai származású magyar diák, jelenleg Budapesten tanulok az ELTE nemzetközi kapcsolatok mesterszakán. A Krím annexiója óta igazából a legfontosabb hatás, ami engem is ért, az a rokonságom és addigi baráti köröm folyamatos elvándorlás a Kárpátaljáról. Az elmúlt 8 év az én családomra kicsit másképp hatott, ugyanis elmenekülni kényszerültek még 2014-ben jelentős részük, viszont akik maradtak az ország más pontjain, rájuk közvetlenül csak most február 24-től hat ez ennyire. Az elmúlt években rengetegszer hallottuk, főleg az orosz kormány részéről, hogy a NATO valamilyen módon fenyegeti Oroszországot. Ukrajna megtámadását is a NATO állítólagos agresszív fellépésével és terjeszkedésével próbálták megindokolni. Pedig a NATO nem más, mint egy védelmi szövetség, amelynek esze ágában sem volt megtámadni Oroszországot. Sőt, egészen az Ukrajna elleni orosz támadásig a NATO hivatalosan stratégiai partnerének tekintette Moszkvát. Az invázió aztán megmutatta, hogy a térség biztonságára és stabilitására éppen hogy Oroszország jelenti a legsúlyosabb közvetlen fenyegetést. Így a szövetség is kénytelen volt változtatni a hozzáállásán. Az invázióra számítottunk, de nem vettük soha komolyan, és nem gondoltunk bele abba, hogy ez valóban megtörténik. Február 21-én vált nyilvánvalóvá, hogy itt invázió lesz, amikor elismerték a szakadár területek függetlenségét az oroszok. Kárpátalján tartózkodtam ekkor. Meglepett engem, hogy igazából senki nem vette komolyan ezt a hadgyakorlatot, és senki nem gondolta, hogy invázió lesz. Szóval 21-én eldöntöttem, hogy másnap vonatra ülök, és átmegyek Magyarországra, és ez azért is fontos, mert ugye Magyarország NATO tagállam. Abban az időben mindenkinek a fejében az volt, hogy hogyha invázió lesz, akkor ez egy villámháború lesz, ahol pár nap alatt elfoglalhatja Oroszország akár egész Ukrajnát, vagy más országokat is, mint például Moldovát. Ezért különösen fontos volt, hogy NATO tagállam területére jöttem át. Először is nézzünk rá a térképre. Láthatjuk, hogy Oroszország 14 szomszédjából mindössze 5-en NATO tagok. Finnország és Svédország csatlakozásával is csak 6-an lesznek. Ennél is nyilvánvalóbbá teszi a keleti terjeszkedés vágyának abszurditását, ha Oroszország szárazföldi határaira vetünk egy pillantást. 20.241 kilométerből 1230 érint NATO tagállamokat. Ez az orosz határ mindössze 6%-a. A két új tagállam csatlakozásával sem lesz ez több 13%-nál. A számokon túl a nyelvezet is leleplezi a dezinformációt. A NATO ugyanis nem terjeszkedik, ez nem egy birodalom, hanem egy védelmi szövetség. Ezért jelentkeznek független államok önként a kötelékébe. Éppen az orosz agresszió volt az, ami Finnországot és Svédországot is arra sarkalta, hogy felvételüket kérjék. Ukrajnát és Grúziát pontosan ettől a döntési lehetőségtől próbálja megfosztani Oroszország már hosszú évek óta. Itt Magyarországon számomra egyértelműen és 100%-ban a NATO nyújtja azt a biztonságérzetet, amit jelenleg is érzek. Amennyiben nem lennénk mondjuk NATO tagok, teljesen megváltozna az én képem az itteni helyzetről, és nem gondolom azt, hogy szívesen itt maradnék. A családom egy bizonyos része jelenleg Kárpátalján tartózkodik, és az ő biztonságuk kapcsán talán azért vagyok egyen nyugodtabb, mert azt gondolom, hogy 4 NATO tagállam határai mentén helyezkedni, élni sokkal biztonságosabb, mint az ország keletebbre fekvő régióiban, hogyha nem is a frontvonalról beszélünk.